Megcsináltam ezt a makettet, ami a 1 négyzetméteren 50 kg paradicsom teremhet című projektnek a lényege. Ez a makett a 10 vödrös paradicsom termesztést mutatja be. Ezek a kis edények, vagy ezek a kis hengerek a 10 vödört szimulálják. És a futtató annak az elkészítését, a futtatóhálót és a keretet. Ennek a keretnek a lényege, hogy ezt a középső oszlopot, ami lehet cserépléc, vagy ki minek akarja, én cseréplécet használok, ezt a földbe kell leverni, vagy fixen rögzíteni, vagy betonba, vagy nem tudom mi. És a két oldalt pedig szintén nagyon meg kell támogatni, hogy ne dőljön el sem erre. Ugyanis ez egy nagyon nagy súly, nagyon nagy tömeg. A hálónak nagyon kell feszülnie. Itt én ezt a valóságban ez vagy cserépléc, vagy bambusszál, vagy pedig, hát még van ez a vékony betonacél, azt is ide lehet tenni, és alul is feszesnek kell lenni a növénynek, vagy a hálónak, és a hálónak úgy kell esni, hogy a vödrök közepén menjen el a hálónak az alja, és majd ugye ide fogjuk ültetni, ezt le lehet venni, vagy az oldalát vesszük le, vagy a hálót húzzuk hátrébb, tehát itt ezt oldozzuk, és hátra húzzuk a hálót, és úgy tesszük be a vödröt a helyére. Ez az oldal viszont itt nem csak azért van, hogy én ezt a szerkezetet, vagy ezt a kis makettet hordozni tudjam, hanem azért, mert így ki lehet venni a növényeket, és ugyanígy be is lehet tenni. Ezek is valamilyen, akármilyen OSB lap, vagy bármi szükséges ahhoz, hogy a vödrök árnyékolva legyenek, mert nagyon fel tudnak melegedni. Ennek is feszesnek kell lenni. Az a lényeg, hogy mindenütt rögzítve legyen. És a másik pedig ez az árnyékoló háló, ami dupla raselháló. De rosszul mondtam, nem árnyékoló háló, mert olyat is lehet kapni, de nem is árnyék. Belátásgátlónak mondják, de az nem jó. Dupla raselhálót kell az árnyékoláshoz alkalmazni, hát zöldet lehet kapni. A raselháló az a háló, amelyben a krumplit árulják, így lehet könnyen megnevezni, és amikor erős napsugárzás van, vagy nagyon erős az UV-sugárzás, akkor ezt le kell engedni, nem közel, hanem távol hozzá, és addig kell, ez alatt ugye szellőzik a növény, és közben pedig az UV-sugárzástól megvédi a növényeket. Ezt mind a két oldalt meg lehet csinálni. Amikor majd nőnek a növények, akkor pedig fel lehet emelni, mert majd át fognak bukni ezen a kis részen, de ez majd akkor fog érdekes lenni, amikor májusban kiültetjük, akkor részletesebben megmutatom. Most csak egy előzetes, hogy mit kell beszerezni, hogy ha valaki ezt a szerkezetet akarja megcsinálni. Néhány szót szólnék a növénynevelő LED-lámpa alatti termesztésről, ami szintén a klímaváltozás szülte, lassan szükséges lesz, mert nem biztos, hogy biztonságos enélkül palántát nevelni. Nem ok nélkül annyira drágák a palánták, mert nagyon sok feltételt kell nekik biztosítani ahhoz, hogy egészséges növények kifejlődjenek. Tapasztalásra útján van,
és akkor fogok róla bővebben beszélni, hogy milyen tapasztalatokat szereztem. Azt a tapasztalat már megvan, hogy növénynevelő LED-lámpa alatt csak azonos fajtájú növényeket lehet nevelni. Tehát vagy mind törpe, vagy mind futó. Ugyanis a növény, a világításnak körülbelül a növény felett 20 centivel kell lennie. Itt pedig ugye most vetettem több részletbe, fel kellett emelni a kis növényt, vagy a kis edényt azért, hogy megfelelő fényt kapjon. Ugye baloldalt van az ablak, a természetes fény, a növényeknek nem törekednek a fény felé, azért, mert ez a fény elegendő nekik. Ez egy full spektrum típusú, továbbfejlesztett növénynevelő szallag, tehát növénynevelő LED szallag, ami a legjobban hasonlít a természetes napfényhez. Majd megmutatok egy másikat, ami egy másfajta fényt ad ki, de mind a kettő jó hatással van a növényekre, tehát mind a két fajta fény alatt lehet növényt termeszteni. És most ugye a legújabb kutatások arra is irányulnak, ugye a vertikális növénytermesztés, ahol nincs föld, csak tápoldat és növénynevelő világítás, ahol ez a jövő. Föld nélkül és mesterséges világítás alatt lehet nagyon nagy mennyiségű, egyenlőre csak salátaféléket előállítani, de már dolgoznak azon is, hogy gyümölcsöt is ilyen módszerrel termesszenek. Ez a 2 éves növénynevelő LED világításom, ez még nem full spektrum, hanem ez hagyományosabb, de ez alatt a fény alatt is nagyon szép palánták növekednek. Nem, az első 2-3 napban nem szoktam még bekapcsolni, de a 4. naptól igen, mert 5. napra már 5-7 nap alatt kelnek ki a paradicsomok. Paprika az jóval később, hogy már amikor kikelnek, akkor ez a fény érje őket, és amikor kikelnek, akkor pedig a kalapjukat le kell venni. De addig a kalap rajta marad, reggelente nézegetni, és köszönni nekik. Körülbelül az 5. napon meg fognak jelenni a kis palánta kezdemények. Ugye mivel én a gyerekeknek is tanítom a paradicsomtermesztést, és mindenféle növényt, eszközt, földet én viszek, és ott elgyakoroljuk az iskolába, és ők pedig hazamennek, és otthon vetik el, és nevelik a növényeiket a szüleik segítségével, ezért szoktam vinni, előre szoktam vetni növényeket, hogy lássák, hogy fognak kinézni a paradicsompalánták, amikor náluk fejlődnek. Mert van, aki még nem is látott növekvő palántát. Ezért ők fogják tudni, hogy az övék is 1 hónap múlva körülbelül ilyen lesz, amikor majd átültetésre kerül a sor. Szintén azt is el fogják gyakorolni. Na most a klímaváltozás miatt olyan idő van, hogy ezt nem szoktam javasolni, de aki úgy érzi, az növénynevelő LED-lámpát is vásárolhat a növényei egészségesebb fejlődéséhez. Tehát lehet március közepén elvetni a magokat. Tehát nagyon fontos, hogy mindent a maga idejébe csináljunk. Március közepén már van ereje a napnak, akkor ki lehet tenni az ablakpárkányra és ott nevelgetni. De akkor is félő, hogy megnyúlnak. Most ezek nem megnyúlt palánták, hanem futó, folyton növő
paradicsomok, és már most bennük van az a tulajdonság, hogy ők már most elkezdtek úgymond futni, tehát erőteljesebben növekedni, mert őszig ezek 2-2,5 méter magasra is meg tudnak nőni, tehát már kiskorukban el kell kezdeni. Majd amit itt vetettünk törpefajtákat, 1 hónap múlva kiderül, hogy egészen másként fognak kinézni, mint a lugas vagy folyton növő paradicsomfajták. Március-áprilisban már lehet abrakba nevelni, a gond akkor van, ha bejön egy hetes, mondjuk legalább egy 7 borongós, napsütéses nélküli időszak, amikor hajlamosak megnyúlni a palánták. Ezért aki úgy gondolja, vagy aki teheti, egy olcsóbb növénynevelő lámpát beszerezhet, ami direkt a növények neveléséhez van kifejlesztve, piros és kék fényt tartalmaz, az egyik a gyökérképződést segíti, a másik pedig nem engedi azt, hogy a szár megnyúljon, tehát normális növekedésre sarkalja, tehát arra kényszeríti a növényt.